De hát januárban már elvittek 100 embert. Minek kellenek újabbak? Ez a sok rémhír a többi faluból. A létszámnak meg kell lennie. Addig mulassák ki magukat. Egy fájdalmas családi emlék. Azokból az időkből, mikor még nagyon sok igazságtalanság történt ebben az országban. Feri elment ma az iskolához. Náluk se ember, se Isten. Nem félek én ezektől. Senki sem tudja, merre mentek. A fia a háború utáni helyreállító munkálatokban fog részt venni a Szovjetunió területén. Még csak 18 éves. Neked kellett volna elmenned! De a mi fiunk nem lehet halott. Átkozott világ. Levél érkezett Feritől. Mikor jön haza?